El sem hiszem, srácok, de megjelent az új Pass Royale, ami brutálisan OP lesz, és felújították az egészet, kivették a Gold Pass, és úgy gondoltam, hogy megvásárolhatnánk, de persze előtte benézünk a shopba, és megnézzük, hogy be van-e írva a Zsomac kód, ott is van, ezzel tudjátok a csatornát támogatni. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki így tesz. Na hát, akkor vásároljuk is meg 5500 forintért, ott is van, kérem szépen, a Zsomac kóddal megvettük az új Pass-t, és fel is unlockolt nekünk 13-as tíri. Nagyon-nagyon kíváncsiak erre az új Persze, és gyűjtsük is be elsőképpen az Electro Dragon Evolution-t, ami valami brutálisan OP lett, úgyhogy biztos, hogy valami Electro Dragonos decket fogok használni, és utána az új Lucky Dropok, amiben egy tegnapi short videóban már nyitottam ki párat, hát ez most annyira nem volt jó. Ez viszont garantált kettes, sajnos maradt is kettes, ez viszont kicsit szomorú, de a goldot köszönöm szépen, egy kulcs, még két kulcs, tehát egy egyes szintű, amiben lett egy kettes Lucky Drop, köszönöm szépen rád, hogy 2700 gold az annyira nem jó. Na nézzük, hogy megint kettes és kettes is maradt, nem baj, a goldot szeretjük, 3000 ilyen season token, illetve egy Retro Dragonos szút. Elvileg a Free Pass is sokkal jobb lett, meg a fizetős pass is sokkal jobb lett, szóval ezt most már sokkal jobban megéri megvásárolni, mint az előzőeket, és a Gold Pass pedig kivették, és őszintén nagyon összezavaró volt, hogy most mennyi dolgot kaptunk az előző passben, és így feladottatok egy tiert, és konkrétan nem kaptatok semmit, de 34000 coin, ezt nagyon szeretjük. Jó, akkor megint van egy egyes Lucky Dropunk, amiből lett egy kettes, nagyon, hát az annyira nem jó. Na most, hogy egy hármas szeretnék, na azért, egy hármas, nézzük, hogy mi lesz benne. Egy Legendary Wildcard, nagyon-nagyon jó. Illetve Potion, ami most már sokkal tovább jó. Ezen kívül van itt nekünk egy ilyen láda, egy Giant Lightning Chest, vagy nem tudom, hogy hívják ezt. Nem, sima Giant Chest, oké. Nem mondtam semmit. Van itt nekünk egy Magical Chest, és van egy új hősünk is egyébként, amit elvileg valahogy ingyen meg lehet szerezni, azt mindjárt ránézek, hogy ez hogyan is működik tulajdonképpen. Na, egy egyes, amiből kettes lett, nagyon szuper, 108 Royal Giant, oké, okay. És egy kettes, amiből szeretnék egy hármasat legalább, ott is van, oké, okay, nem baj, wildcardot kapunk érte, és akkor ott vannak a kulcsok, nagyon szuper. Vagy nekünk egy ajándék, ami bizony egy Magical Chest, és jó pár ideig nem játszottam a játékkal, és most nem olyan rég újból elővettem, és kapunk belőle egy legendary kártyát is, ami bizony egy princess lenne, nagyon-nagyon szuper, és akkor van itt nekünk a Goblinstein, mindjárt kipróbálom. Ó, megkapjuk egyből ingyen. Okés, I like it. Ja, hogy itt van ilyen offer, amivel... Ó, így nem. This is very expensive, de ha megveszitek, használjátok a Zsomac kódot. Oké, van egy ilyenünk, ezt ki is nyitjuk, ezt a banner cucc mókot. Nagyon szuper. És ami jó, hogy a Season Shopból... Oké, köszi. Szóval a Season Shopból ott a shard, és... nem vették ki a shardot, tehát hogy ezt pedig azt hitte sok mindenki, hogy ki fogják venni. Nos, hát most ez a Goblin Journey-ből visszaváltok a simára, de akkor játsszuk le ezt a tutoriálszerűséget. Ó, de ezért csak egy emotot kapunk, nem baj, nézzük meg. Próbáljuk ki az új kártyát, nagyon kíváncsiak, elvileg brutálisan OP, de szerintem most ez meg fog minket tanítani, hogy hogyan használjuk. Igen, ez alapból kettő szörny, és ha elhasználjuk a képességét, akkor közt egy ilyen elektromágneses mező. Oké, nem érdekel most a szöveg. Igen, Minion Horde, nagyon jó. És akkor benyomjuk a képességünket, és nézzétek meg, brutálisan durva, a kettő között elektromágnesesség lesz, és brutálisan szétszed mindent. Nagyon-nagyon erős, oké, ezt lerakjuk mögé, oké. Szuper, viszont azt hiszem 5 másodpercig tart, és hogyha meghal a szörnyecske elől, akkor is tulajdonképpen ez a menőző marad, mert ledob egy ilyen rodot, tulajdonképpen ami a fején van. Maga a hős az nem szeves sokat, a képesség az, ami nagyon jó. És látjátok, ott a rod, és ha most eljön a képességet, akkor ott elektromágnesesség lenne, csak hát nem túl sok értelme van. Oké, nem érdekel. Én megyek full send, nagyon egy izét, ilyet lerakok így. Kérem szépen, azt szedjétek szét, halt a minipackánk, az mondjuk problematika, nyomhatom a betszet, és szerintem mindentől kezdve meg vagyunk. Köszönöm szépen! Igen, most egy training battle-t kell játszanunk, ugyanezzel a szörnyű deckkel. De most mutattad meg, hogy kell használni, nem kell megmutatni még egyszer. Oké. Igen, előre megy. Most kell gondolom a képességet elnyomni. Nem tudok semmit csinálni. Meghalt, viszont még mindig ott van. És most kell elnyomni a képességet. Így van, na Európa. Erről beszéltem, brutális, és meg a torja 10 zeppeli egyébként. Azt nézzétek. Csak a Clemini Packet, jó, aki nem fogja megelőzni, de pont megelőzni nagyon-nagyon jó. Oké, akkor ellátjuk. Nagyon jött egy vicc, és megnyertük a meccset. Köszönöm szépen. Nice. Na, és megkapjuk az imótot. Lépjetek be amúgy ti is a játékba, hogy megszerezzétek a Goblin Steint ingyen. Ezt annyira nem ajánlom. Nem tudom, hogy nekem mennyi wildcardom van. Viszont van kulcsom, úgyhogy ezt a Magical Chestet szépen kinyitjuk. Köszönöm szépen.
Illetve ezt is kinyitjuk 7 gemből. Hát... nagyon jó volt, köszönöm. Van-e valami elektrodragonos deckem? És az új hős, azt tudjuk fejleszteni. Egy wildcardon van. Jó, hát ezt elhasználjuk rá, és fel is upgrade-eljük. Könyvekre lenne szükségem majd, mert nekem nagyon erősnek tűnik ez a hős. Brutálisan erősnek tűnik. Nem baj, akkor lopunk egy decket. Na jó, hát akkor nézzük meg ezt a decket. Az új hős is benne van, illetve az Electro Dragon Evolution is. Nem vagyok annyira sok kupán, kíváncsi vagyok. Tényleg nagyon kíváncsi vagyok. Mondjuk valami Electro Dragonos hogos decket adnék egyébként a legjobban. Oké, és... hát pajtás, hát így kezdesz, akkor én így kezdek. Hát ez mondjuk pont nem volt jó. Ajjajjajjaj. Oké, és... hát ez nem annyira jó. Ajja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 jj
is. Hát most a képessége lehet megöltem volna, de nem kockáztatok. Lehet valamit nagyon rosszul csinálok. Tudom, nem használom a packet. És nem tudtam beaktiválni a King Tower-t, se Oven Zsombor. Oké, lerakok egy packet. Ez easy, figyeljétek! Úgy van meg, nagyon szép. Ne, de előre megy. No, ne menj előre, please. Please. Gyerünk, tornádó. A fenébe. Ha lenne pack evolutionom, I'm dead. Mit csinálok? Elfelejtettem Clash Royale. Nagyon nem felejtettem el, de nagyon rossz vagyok. Nem, ez a deck se tetszik amúgy. Oké, lehet a Dragon Defense. Nem. I don't like this. De legalább kapunk egy lucky dropot. Köszönöm szépen, nézzük mi lesz benne. Wow. Na hát akkor nézzük meg ezt a decket, bár nincsen Zap Evolution-om se, úgyhogy azért ez így nehezebb lesz. Oké, kezdünk egy Volcanyőrrel, az a baj, mindenkinek erősebbek a kártyáid állam. Oké, most rakott rá átcsöröket, úgyhogy megyünk a másik oldalt balunna. Cards. Ah, no way. A fenébe. Oké. Nem megy ez nekem, srácok. Nem megy ez nekem. Úristen. Ah, nagyon sokat fog sebezni, és nem megy rá. Úristen, srácok, nagyon berosdásodtam. Most így nem ér semmit, de majd ha barbárok ott lesznek. Figyeld. Gyerünk, balón. Gyerünk, zepped. Zep. Szörnyű. Jónak már nincsen bátor remósulni, nagyon jó. Ez még valahogy szerintem hozható, talán. Oké, okay, level hound. Guards. Oké, okay, és... Tombstone, Tombstone. Hát, semmire nem megyek. Mentsük meg az Electrodragont. No way, mi ez a sok sebzés? Oh my god. Jó, öld meg, nagyon jó. Na, ez nagyon OP volt. Oké, okay, elmegy egy picit. Come on. Az a packát nem bírom megölni. Please. Don't do this to me. Don't do this to me. Pekka, unkillable. Mi ez, srácok? Mi van velem? Na, maradjunk a basic deckkel, mert hát ha ezzel... Na, várjunk? Nem. Megyünk draftot, talán az még menni fog. Oké, okay, Inferno Dragon, gimme that. Hát az Electro Dragon az jobb. Látszik, hogy nem igazán játszok a játékkal, de szeretétek videókat csinálok, akkor majd csinálok. Aj, a tornyomat nem állítottam át, jó. Nem baj, splittelt barbárokkal kezdünk. Sassy Bush. Azaz. Mehet a bokorka előre. Te meg ide hátra. Nagyon jó. Princess, köszönjük, téged nem kérünk. Gyönyörű. Nagyon jó, ide jött az E-Dragon Evolution. Azaz. Jött a kis bokor. Skeleton Barrel. Oh god. Nagyon jó. Gyerünk, gyerünk, Sassy Bush. Gyönyörű. Oké, és a milliónak előre jönnek. Nem baj. Egy valaki menj erre a Princessre, köszönöm. Az tökéletes. Az easy. Biztos, ami biztos. Oké, és Electro Dragon Defense. Azaz. Not good. Ez nem tudom, mennyit sebez amúgy. Jó eleget. Na, így kell, srácok. Come on! Jó van, tudok én nyerni, csak nem vagyok annyira jó. Berostásodtam. Na, menjünk még egyet a napi kis tokenekért. Ó, Electro. Electro? Ó, nagyon jó, Nightwitch elgólem. No, Battle Healer, lol. Oké, az Inferno Tower-t a Nightwitch-sel ki tudom védeni szerintem. Oké, és kezdünk egy bomberrel. Ne legyen el Rosa Léci. Jó, az nálam van. Ujjajjaj. Oké, és ezt kivédtük. Na most kéne rá benne az elgólemmel majd. Oké, Nightwitch. És Inferno Dragonja is van. Minions. Rise, Minions. Gyerünk. Eros. Nagyon-nagyon jó. Így van, Battle Healer mindent életbe tart. És a Betszek mondta, hogy leszedik. Az az egy Betsz. Nagyon szuper. No way. Gyerünk! Gyerünk! Oké, az az oldalt már nem tud X-Bow-val támadni. Let's go. Oké, a defense miatt kell a Nightwitch ide. Ó, neki Void spellje van.
Ó, de az megvan. Jött a Night Witch? Ezt el is felejtettem. Ó, God. Mondta, hogy eléri. Jó. Rose. Fél percig kell kibírjam. Nagyon jó. Oké, és easy, ezt is nézze, ezzel sebzom a tornyát. Úgy van. Let's go! Jó, csak a deckekkel volt baj szerintem. Jó ezzel el tudok, de nem tudom milyen deckbe fog beleilleni őszintén. Meg az a baj, túl sok evolution van, mint láthattátok, és egyszerűen nem tudom melyikkel mit kezdjek. Na de közben ez mi kell? Még egy csatát nyerni. Oké, I'm a noob. Itt fogok nyerni. Oké, Goblin Cage, köszönöm szépen. Hát ezt nem ide kellett volna. Jó, szerintem, hát jó, hagyjuk. Ezt már nem. Jó. Oké, és nagyon agresszív a srác. Goblin Giant. Come on. Boom. Walker megöl mindenkit. Nagyon szép. Az tökéletes. Jó. Hát még annyira nem tökéletes mégsem. Ne, ezt elfelejtettem. Jó. No way. Na hova védekezel? Na ezt most hogy véded ki, pajtás? Nagyon jó, ne. Jó. Jó. Ne, 2 HP. Ne. Oké, okay, give me the gold. És megyünk még egyet, ezt nem hiszem el. Á, ne, az nem támad el légit. Jó az. Nagyon jó az. Hát ez csak 10-es. Oh god. Jó, ez teljesen fölösleges volt. Oké. Okay. Nagyon jó. Arrows. Az megvan. Mennyivel egyszerű volt az előző meccshez képest? Na, Goblin Strongbox. Nyissuk ki, van kulcsunk. Hát ez annyira nem volt erős doboz. Nézzük akkor a kettes Lucky Dropot, amiben a kettes parat ezért küzdöttem. Wow. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ajánljátok amúgy deckeket a komment szekcióban, mert ez nekem nem jött össze annyira, 4-es gyerünk! 43.000 coin. Na ez ilyen 3-as léci legyen jobb. No way! Oké, okay, I take it. Kisgám. Gyerünk 1-es, 2-es lett belőle. Oké. Okay. És wildcard. Come on. Oké, és na. Ennyi lett volna, srácok, lányok. Köszönöm, hogy néztek a videót, ha tetszett, nyomjatok a like-ot, iratkozzatok fel, aztán a zsombatkódot, és YouTube szerint ez a videó érdekel, úgyhogy csekkold le.